köszöntöm nézőinket, önök a Tolnatáj televízió híradóját látják, Tamis Ákos vagyok, fő témáink néhány mondatban. Közgyűlés Szekszárdon fontos változásokról döntöttek a megyei jogú város képviselői. Ágazati képzőközpontot adtak át Szekszárdon, 270 millió forintból valósult meg a beruházás. Újra megválasztják a város borát, ismét megrendezték a szekszárdi borvidéki borversenyt. Ingatlan vagyon eladás és közbeszerzési terv, üléseztek a dombovári képviselők. Átalakították a szekszárdi önkormányzat működését a képviselők a csütörtöki közgyűlésen hozott határozatukkal. Ennek az egyik leglényegesebb eleme, hogy a korábbinál jóval nagyobb hatáskörre ruháztak fel két bizottságot. A jogköröket a polgármestertől vonták el. Máté Péter, a Fidesz frakció vezetője arról is beszélt a testület előtt, szerint Ács Rezső nagyot hibázott akkor, amikor megpróbált felmondani dr. Gábor Ferenc jegyzőnek. A polgármester szóban eltávolította a hivatal jegyzőjét, 220 ember irányítás nélkül itt maradt, és az emberek nem mindenki tudja, hogy mit csináljon és mi a jövője. Ezzel a felszólalással kezdődött a márciusi rendes szekszárdi közgyűlés. A Fidesz frakció vezetője azt mondta, vészhelyzetet okozott a megyei jogú város működésében, hogy Ács Rezső polgármester megpróbálta eltávolítani dr. Gábor Ferenc jegyzőt az állásából. Mindezt táppénz alatt szóban közölték vele. Máté Péter szerint ez a hivatal működését lehetetlenített el, és ártott a városnak is, mivel, mint fogalmazott, a jegyző kiválóan végezte a munkáját. Én a polgármester úrnál voltam, megkértem, hogy vonja vissza a döntését, ezt nem tette meg, úgyhogy ennek ez a következménye. Tehát ettől kezdve el kell határolódnunk tőle, mert a munkája a városra már kártékonyá vált. Tehát olyan döntéseket hozott, azon kívül az, hogy ezért volt SMS módosításnak is még a lényege, hogy nem küldhet ezután egy megbízással bárkit a város nevébe tárgyalni. Felhatalmazás nélkül embereket küldött Szana szét a nevébe a város sorsáról tárgyalni. Ezt nem tudja ezután megtenni. Máté Péter javaslatára a képviselők most arról döntöttek, módosítják a szervezeti és működési szabályzatot. Eszerint fontos jogköröket vontak el a polgármestertől, amik a gazdasági, valamint a pénzügyi bizottságok hatáskörébe kerültek. Szekszárdnéves közgyűlése olyan hatáskörökbe tud dönteni, ami eddig kizárólagos polgármesteri hatáskör volt, vagy egy adott bizottságnak volt csak, most a kettő bizottságra, a gazdasági a GVB-re, és a pénzügyi bizottságra testáltuk ezeket a hatásköröket, úgyhogy ezután a kettő bizottság közösen fog dönteni, megosztva a feladatokat a fontos döntésekről, tehát értem alatta a közbeszerzések, meghívások, kifizetések, tehát mind-mind oda fog tartozni a két bizottsághoz, és a két bizottságban egyenlő arányban lesz a két frakció. Az SMS módosítás értelmében a már említett két bizottságból visszahívták a külsős tagokat. Helyettük közgyűlési képviselőket delegálnak 10 napon belül. Emellett döntés született arról is, hogy létszámstoppot rendelnek el a polgármesteri hivatalban. A városházát érintő személyügyi változásokról is határoztak a közgyűlés tagjai. A polgármesteri titkár, valamint a városvezetői adminisztrátori munkaköröket megszüntették. Zaják Rita képviselő esetében pedig ugyanígy tettek a tanácsnoki státusszal. A közgyűlési döntésekkel kapcsolatban szerettük volna megkérdezni Bomba Gábort, az Éjjel-Szekszárd frakció vezetőjét is. Ő viszont nem adott interjút. Szekszárdon várhatóan áprilisban ülnek újra össze a képviselők. Idén is kírják a helyi nemzetiségi önkormányzatok számára kisebb értékű beruházást támogató pályázatot, jelentette be a miniszterelnökség egyházi és nemzetiségi kapcsolatokért felelős államtitkára csütörtökön. Soltész Miklós közölte, a tendert immár negyedszer írják ki, a rendelkezésre álló keret 630 millió forint. A pályázók legfeljebb 5 millió forintot nyerhetnek el, például kultúrház kifestésre, egy iroda rendbetételére vagy eszközbeszerzésre, mondta az államtitkár. Közölte, a támogatási formát a koronavírus járványa alatt vezették be, és az elmúlt 3 évben több mint 1 milliárd forintot tudtak szétosztani 307 település és 761 pályázó között. Soltész Miklós elmondta, a tender kiírása április 5-én jelenik meg. Ágazati képzőközpontot adtak át Szekszárdon a Tolna megyei szakképzési centrumhoz tartozó Ady Endre Technikum és Kollégiumban. A központot a Gazdaságfejlesztés és Innovációs Operatív Program 270 millió forintos támogatásával hozták létre.
A gép- és járműgyártás területén hoztak létre képzőközpontot a Tolna megyei szakképzési centrumhoz tartozó Ady Endre Technikum és Kollégiumban Szekszárdon. Ennek részeként megújult az iskola diagnosztikai tanműhelye. A beruházásra 270 millió forint támogatást nyertek, mondja Dömötör Csaba kancellár. A központot működtető non-profit gazdasági társaságot a centrum és két a duális képzésben résztvevő autóipari cég hozta létre. A projektet azért indították el, mert az elektromos mobilitás térnyerésével nőtt a szakemberek iránti kereslet. Arra mindenképpen törekedtünk, hogy a 21. századi technológiát hozzuk be. Hiszünk abban, és azt gondolom, hogy ez a valóság is, hogy nem elég valamit jól csinálni, ahhoz nagyon jó körülmények kellenek, nagyon jó infrastruktúra is kell. És hiába vannak nagyon jó szakembereink, hogyha nincsen olyan eszköz hátterünk és olyan infrastruktúrális hátterünk hozzá, amin keresztül ezt a tudást át is tudják adni. A diagnosztikai tanműhelyben többek között egy-egy elektromos, benzines és hibrid meghajtású preparált autót helyeztek el, amelyeken a diákok megtanulhatják a mesterségesen előállított hibák javítását. Horváth István Tolna vármegye egyes számú választókerületének országgyűlési képviselője egyebek mellett arról beszélt, hogy a szekszárdi intézmény vonzó körülményeket igyekszik teremteni a szakképzésben résztvevők számára. Ezt a fajta képzési szisztémát, ezt támogatni kell, és ezt mentorálni kell. Létre kell hozni, mint ahogy itt is van Szekszárdon, a legújabb, legmodernebb technikákat, illetve ki kell menni a cégekhez is, ahol a cégek önmaguk beruházásán keresztül, hogy versenyképesek legyenek, versenyképes tudást is tudnak adni, mind a fiatalok és mind a felnőttek számára egyaránt. Az átadáson Varga Bajusz Veronika, a Kulturális és Innovációs Minisztérium felső oktatásért felelős helyettes államtitkára elmondta, a szakképzési centrumok a Széchenyi 2020 program keretében 150 és 400 millió forint közötti támogatásra pályázhattak ágazati képzőközpontok létrehozására. Ennek során országszerte több mint 8 milliárd forintot nyertek el. A szakképzésre abszolút kiemelt figyelmet fordít a kormány, mert a nemzetgazdaság szempontjából az egyik legfontosabb ágazat vagy területről van szó. Amiben ez megnyilvánul, ahogy elmondtam, a különféle támogatások, felújítási, infrastruktúrális fejlesztések, maga a képzés újra struktúrája, az ösztönzők bevezetése, az ösztöndíjrendszerrel. A helyettes államtitkár arra is kitért, hogy idén 74%-kal nőtt a szakképzésből felsőoktatásba jelentkezők száma. A szekszárdi Ady Endre Technikum és Kollégium a legnagyobb szakmát adó iskola Tolna vármegyében. 1200 diák tanul az intézményben. Az új képzőközpontban pedig jelenleg 50 diák oktatása zajlik. Több mint 1000 külföldi állampolgár tölti embercsempészés miatt jogerős büntetését magyar börtönökben 20-szor annyi, mint néhány évvel korábban, közölte az Országos Bírósági Hivatal Informatikai és Elektronikus Ügyintézési Főosztályának vezetője csütörtökön. Péter Zoltán János elmondta, hogy az utóbbi néhány évben rendkívüli mértékben megemelkedett a törvényszékeken a külföldi embercsempészeket érintő büntetőügyek száma. Még ilyen okból 2-3 évvel ezelőtt legfeljebb 40-50 külföldi állampolgár töltötte jogerős büntetését magyar büntetésvégrehajtási intézményekben, addig mostanra a számuk már meghaladja az 1000-et. Nem lesz hiány tojásból a következő napokban sem, de a húsvéti szükségletet még nem fedezi teljes mértékben a belföldi termelés, mondta a Magyar Tojóhibrid Tenyésztők és Tojástermelők Szövetségének alelnöke. Pákos Gergely kifejtette, hogy a behozatal aránya változó mértékben csökken. 2022 előtt 20% körül alakult. Az átlagos havi fogyasztást ki tudják elégíteni a magyarországi termelők, de karácsony és húsvét előtt annyira megugrik a kereslet, hogy csak külföldi szállítmányokkal lehet biztosítani a szükségletet. A vásárlás ráadásul évről évre későbbre tolódik, egyre inkább az ünnep előtti utolsó napokra marad a vevői roham. Pákos Gergely szerint továbbra is belföldön termelt tojást érdemes választani, mert az garantáltan jó minőségű és biztosítja a termelés fennmaradását, ezzel együtt az ország ellátás biztonságát is. A településfásítási program fő célja a vidék megerősítése és az ott élő emberek támogatása, mondta az Agrárminisztérium parlamenti államtitkára csütörtökön. Farkas Sándor kiemelte, a kormány célja az, hogy olyan élő környezetet teremtsen az országban, mely a településeken élő embereknek
nyugalmat, kiszámíthatóságot jelent. Az államtitkár ismertette, a 2020-ban indult program idén összesen 13 fafajból mintegy 10 000 fát telepítenek. A program indulása óta összesen 1500 település pályázott sikeresen, idén tavasszal pedig 450 város-község zöldülhet meg, fűzte hozzá. Farkas Sándor kitért arra, hogy egyéb fásítási programokat is indított a kormány annak elérésére, hogy 2030-ra erdő fedje az ország területének 27%-át. Újra megválasztják a város borát, ugyanis ismét megrendezték a szekszárdi borvidéki borversenyt. A 2023-as rekordévnek számít abban a tekintetben, hogy eddig még soha nem látott 258 nevezés érkezett a megmérettetésre. Az ország szinte minden tájáról érkeztek szakemberek a szekszárdi borvidéki borversenyre, melynek a Babits Mihály Kulturális Központ rendezvényterme adott helyet. A nedűket 8 bizottságban lévő 6-6 tag értékelte. A legtöbb nevezés a 2019-es és a 2020-as évjáratból érkezett a megmérettetésre. Egyelőre 8 fehér bort kóstoltunk olasz ízinget 2022-estől a 2018-as évjáratig, egyik szebb, mint a másik, és egyelőre még szirákat, még csak egy 10 szirán vagyunk túl, de azt gondolom, hogy nagyon jó, nagyon kiegyenlített a mezőny, és hogy mind a 2022-es, illetve 21-es évjárat és az általunk kóstolt borok nagyon jó minőséget prezentáltak itt a szekszárdi borvidéken. A zsűri minden évben megszavazza a bikavér, a vörösbor, a kékfrankos, a kadarka és a hordósbor kategóriákban a legjobbnak járó címet, továbbá a legeredményesebb borászt és fiatal borászt, a legjobb muzeális bort és természetesen a városborát is kihirdetik. Vesztergombi Csaba szervező elmondta, összesen 258 mintát értékelt a bírálóbizottság, ami lényegesen felülmúlta az előző éveket. Nekem nagyon kedves az a szám, ami a fiatal borászok, vagy a fiatal borász, legjobb fiatal borász díjára jelentkezők számát jelentette. 15-en jelentkeztek erre, ez azt jelenti, hogy rengetegen vannak fiatalok, akik foglalkoznak és készítenek bort, jó borokat. A nap végén a 8 bizottságból álló zsűri tagjai nagyjából 30 bormintát továbbítottak az úgynevezett csúcs zsűrihez. Ezek közül kerülnek majd ki a kategória győztesek. Az eredmény hirdetésre április 22-én a Szent György napi borünnepen kerül sor. A Dombovári Evangélikus Általános Iskola és Alapfokú Művészeti Iskolában közel 12 millió forint összegű felújításra kerül sor az év elején. A fejlesztés első lépéseként az iskola második emeleti tetőrésze kapott új vízzáró burkolatot, valamint hőszigetelést. A közeljövőben az intézményben további korszerűsítésekre lehet számítani, így mind az iskola dolgozói, mind a diákok egy komfortos, a jelenkornak megfelelő épületben folytatják munkájukat, tanulmányaikat. A magyar állam által adományozható elismerések egyikét kapta meg a zombai származású Csiki Gábor, a Magyar Állami Operaház karigazgatója. Eddigi munkájának elismeréseként Magyar Éremrend Lovakkereszt polgári tagozat kitüntetésben részesült. Gábor, ahogy mondja, nem tudná elképzelni az életét zene nélkül. Ingatlan vagyon eladás és közbeszerzési terv. Ez a két napirendi pont kavarta a legnagyobb vihar csütörtökön Dombovár város testületi ülésén. Az ellenzék szerint a városvezetés elherdálja a vagyont, Pintér Szilárd polgármester szerint viszont a nem vagy nehezen hasznosítható épületeket el kell adni olyan vállalkozóknak, akik ki tudják belőlük hozni a maximumot. Többek között ingatlan eladásokról és közbeszerzésekről is döntöttek Dombovár város csütörtöki testületi ülésén. A képviselőtestület arról döntött, hogy újabb 6 ingatlantól szabadul meg. Ez nagyon sajnálatos, hiszen vannak közöttük olyanok, amelyeket más nagyon jó funkcióra lehetne használni, amennyiben kiürülnek. Ilyen például az úgynevezett Koronás udvarház a Bezerédi utcában, mely egy polgármesteri hivatal részleg volt. Lassan már nem marad a városnak vagyona, elérkezünk odáig, hogy egyedül a mostani városháza az, ami önkormányzati tulajdon lesz, vagy maradt. A másik téma pedig ugye a közbeszerzésekkel kapcsolatos volt. Úgy véljük, hogy ez egy bluff napirend, tele van olyan tervekkel, olyan célokkal közbeszerzés szempontjából, amelyekre abszolút nincs meg a forrás. Szabó Lórán szerint ezek uniós pénzek, melyeket Brüsszel befagyasztott, illetve olyan kormányzati támogatások, mint a sportkomplexum, ahol visszavonták a korábbi támogatást. Pintér Szilárd polgármester szerint szó sincs az önkormányzati vagyon elherdálásáról, ugyanis egy ingatlan eladása több fordulóból áll, mely szigorúan kötött rendszer alapján működik. Ezen kívül két ingatlan vásárlásáról is döntöttek a képviselők csütörtökön.
A polgármester arról is beszélt, hogy a közbeszerzési tervet kötelező elfogadni minden év március 31-ig, ebben pedig azok a tervezett beruházások jelennek meg, amikre lehetősége nyílhat az önkormányzatnak. Ez nagyon fontos, hogy nyílhat, hiszen a legtöbb esetben 2023 második fél év, harmadik negyedévére vonatkozóan tettünk bele elemeket. Nyilván itt a toppos forrásokban bizakodunk, és abban reménykedünk, hogy azok elő fognak kerülni az év második felére, hiszen az integrált területfejlesztési programot a megyei önkormányzat elfogadta, Dombvár városnak is megvan a fenntartató városfejlesztési stratégiája, és azt mondom, hogy ez nem lehet, hogy uniós forrás nem érkezik Magyarországra, és 2019 után még 2023-ban sem tud Dombavár új pályázatot beadni. Tehát elvéli reményemnek szeretnék mindenféleképpen hangot adni, és ezért is fogadtuk el, ugyan szerintem is, megítélésem szerint is egy elég optimális közbeszerzési tervet, de sokkal jobb, hogyha minden benne van, mint hogyha bármi kimaradt volna abból. Az ülésen egyébként többek között beszámolókat hallgattak meg a képviselők a tavaly évi helyi tömegközlekedésről és az orvosi ügyeletről is. Regionális híreink következnek. Gyermekvédelemből a szőlőbe képzést indítanak a fiataloknak Baranyában. Nehézséget okoz a fejlesztés, teljes útzára a Pécsi-szigeti úton. 16 milliós kormányzati támogatásból valósult meg a fesztivál, a Pécsi Horváth Színház is bemutatkozott Budapesten. A közel 300 főből első körben 144-en tudnak részt venni abban a programban, melyben gyermekvédelmi intézményben lévő fiatalok kapnak szőlészeti képzést. A projekt először az országban Baranyában indul, jelenleg a kiválasztási folyamat zajlik. Projekt ötleté gyúrta azt a kezdeményezést a Baranya vármegyei kormányhivatal, ami a Pécsi Szőlészet és Borászati Kutatóintézetben született. Ötlet pedig arról szólt, hogy a gyermekvédelmi intézményben lévő gyerekek számára egy képzési programmal, gyakorlati helyszínnel, kombinált foglalkoztatást biztosítva szőlészeti és borászati munkásokat képezzünk, ilyen egyszerű a lényeg. Ehhez a Baranya vármegyei kormányhivatal biztosítja a forrást. A forrásnak több eleme van, megvásároltuk már azokat a képzéseket három szakmában, itt pincemunkás, kerti munkás, szőlőfeldolgozó, ez a három képzés. Általában 280 és 320 órát tartanak. A képzés ideje alatt a gyerekek vagy fiatal felnőttek bértámogatást fognak kapni. Ezzel is biztatjuk őket, hogy végigcsináljuk a képzést, velük együtt közösen, nem adjuk őket egyedül. Horváth Zoltán elmondta, amikor a jelentkezők a szakmunkás bizonyítványukat megkapják, akkor sem engedik el a kezüket. Ugyanis azért rendezték a szerdai fórumot a szőlészborászoknak, hogy a későbbiekben a fiataloknak legyen hol dolgozniuk. A programban résztvevő gazdák 90 napig bértámogatást fognak kapni, mondta a főispán. A potenciális merítési lehetőségünk az közel 300 fő. Mi első körben 144 főre vásároltunk képzést, tehát most ennyi a kapacitásunk. A képzéseket a nyár elejére be fogjuk fejezni. Ha úgy ítéljük meg, hogy egyébként igény lesz még, akkor ezt a számot bővíteni tudjuk. A projektben, amelyet a Magyar Állam is támogat, jelenleg a résztvevők kiválasztása zajlik. Elindítottuk azt az Apponyi Franciska jövőműhely programot, aminek az a lényege, hogy a gyermekvédelemben lévő gyermekek mindegyikének a saját képességei, tehetsége alapján leginkább passzoló, leginkább szóba jöhető jövőképet és pályát megtaláljuk. Ennek egy építő eleme, egy újdonság a kísérlete, az a fajta szőlészeti, borászati képzés, ami itt Baranya vármegyében megvalósul, és aminek az a célja, hogy azokat a gyermekeket, akik itt a megyében vannak, ezen a pályán el tudják magukat képzelni, azokat egy képzésen keresztül be tudják hozni a szőlészek és borászok. Ez pedig a gyermekek szempontjából stabil, kiszámítható jövőt, a munkáltatók szempontjából pedig plusz munkavállalói lehetőséget jelent, folytatta az államtitkár. Nehézségeket okoznak a Pécsi-szigeti úton zajló munkálatok. Néhány napja teljes útzárat vezettek be az egyik legforgalmasabb csomópontnál. Az érintett szakaszokon az autóbuszok, a taxik, valamint a mentők, tűzoltók és rendőrök közlekedhetnek. A gyalogosok számára is biztosítanak egy útvonalat, más járművek és kerékpárosok azonban nem hajthatnak be. A fejlesztés a tervek szerint szeptemberben ér véget.
Ilyen és hasonló táblák figyelmeztetnek a Pécsi Szigeti úton arra, hogy útfelújítás zajlik a területen. A forgalmas szakasz egy részén teljes útzár van érvényben. A Szigeti út Tüzér utca csomópontjának burkolata újul meg, valamint folytatódik a nyugati kerékpárút építése. Néhány napja már az ideiglenes szabályok szerint közlekedhetnek a pécsiek. A gyalogosok számára biztosított az útvonal, azonban az egyetemvárosi buszmegállókat áthelyezték, és az autósok sem hajthatnak be a területre. Láthatóan alig van forgalom a Szigeti út ezen szakaszán, ahol júliusig még lezárásokra kell számítani, ugyanis kerékpárútfejlesztés zajlik a területen. Az autóbuszokat, mentőket, rendőröket és tűzoltókat ugyan átengedik a szakaszon, személygépjárművek és más járművek nem hajthatnak be a területre. Sokan megpróbálkoznak ezzel, ám ők büntetésre, akár 30 000 forintos bírságra is számíthatnak. Egy általunk megkérdezett pécsi, aki kameránk előtt nem vállalta az arcát, azt mesélte, az egyik kihelyezett buszmegállót egyszer kihagyta az egyik sofőrje, mert nem vette észre, hogy az ott van, így negyed órát kellett várnia a következő járat érkezéséig. Ezt sérelmezte, szerinte fennakadásokat okoz az útfelújítás. Az interneten is többen panaszkodnak a munkálatok okozta nehézségekre. Az autóbuszoknak kialakított ideiglenes megállókat egyébként sokan veszik igénybe, hiszen az egyetem, a klinikák és egy bevásárlóközpont is a környéken található. A taxisok is használhatják a lezárt szakaszt, ám a kerékpárosoknak már tilos a behajtás. A tervek szerint a forgalmas csomópont felújítása júliusra már befejeződik, ezután viszont még szeptemberig további útszakaszokon folytatódnak a munkálatok. Mindezzel párhuzamosan vízi közműfejlesztés is zajlik nem messze a Petőfi utcában. Nagy sikerrel zajlott idén is a Magyarországi Nemzetiségi Színjátszás seregszemléje a Jelenlét Fesztivál, mely kiváló lehetőség arra, hogy a nemzetiségi színházak képviselői újra együtt legyenek és megmutatkozhassanak a nagy közönség és a szakma előtt. A sereg szemlére, melyet a magyar kormány idén 16 millió forinttal támogatott, a pécsi horvát színház a Bog Masakra, magyarul az Öldöklés Istene című darabbal készült. A Magyarországi Szerb Színház szervezésében a Magyarországi Nemzetiségi Színházi Szövetség és a Magyar Teátrumi Társaság szakmai támogatásával megvalósuló Jelenlétfesztivál célja, hogy ösztönözze, támogassa és fejlessze a magyarországi nemzetiségek anyanyelvű színjátszását. A seregszemlét a magyar kormány idén 16 millió forinttal támogatta. A Magyarországi Nemzetiségi Színházak itt találkoznak évente egyszer, 6. alkalommal vagyunk itt Vidnyánszky Attilánál. Egy világesemény is zajlik közben, ez pedig a 10. Színházi Olimpia. Itt vagyunk, színházak, workshopok, színészportrék esténként, úgyhogy egy nagyon izgalmas rendezvénysorozat, rendezői, szervezői vagyunk, és hát így teljesedünk ki, amikor együtt vagyunk. A Jelenlét Fesztivál egyben lehetőséget nyújt arra, hogy a 13 hazai nemzetiség előadó művészei, előadó művészeti intézményei együtt mutatkozhassanak, közös színházi ünnepen állhassanak a közönség elé. A Magyarországi Szerb Színház, a Pécsi Horvát Színház, a Szekszárdi Német Színház, a Szarvasi Cervinus Teátrum és a Budapesti Karaván Színház. Ők azok a színházak, akik saját játszóhelyel, kőszínházzal is rendelkeznek. Ezen kívül természetesen vannak még nemzetiségi színházak az országban, akik szintén tagjai a Nemzetiségi Színházi Szövetségnek, és mivel közgyűléseink is vannak évente 3-4 alkalommal, illetve különböző együttműködések, koprodukciók születnek ebből a közös kommunikációból, azt gondolom, hogy példás a kommunikáció a színházaink között. A seregszemlére a Pécsi Horvát Színház a Bog Masakra, magyarul az Öldöklés Istene című darabbal készült. A kortárs francia színműben megtalálhatók a burleszk-szerű jeleneteket sejtető szituációk, csak úgy, mint a finoman elegáns humorba burkolt társadalomkritikát megfogalmazó párbeszédek. Azt a szituációt vettük alapul, amiben ez a darab létrejön, tehát 4 vidéki színész, ez esetben 4 vidéki horvát színész interpretálja ezt a művet. A mostani kor környezetének megfelelően egy ilyen streaming prezentációra, és hát ebben akadnak bakik. A fesztiválon a nézők évről évre szerb, bolgár, horvát, cigány, görög, örmény, szlovák és német előadásokat láthatnak. A fesztivál a sokféleségről, a nemzetiségek közti barátságról szól. Végül mutatjuk legfontosabb Tolna vármegyei hírénket még egyszer röviden. Közgyűlés Szekszárdon fontos változásokról döntöttek a megyei jogú város képviselői.
Ágazati képzőközpontot adtak át Szekszárdon, 270 millió forintból valósult meg a beruházás. Újra megválasztják a város borát, ismét megrendezték a szekszárdi borvidéki borversenyt. Ingatlan vagyon eladás és közbeszerzési terv, üléseztek a dombovári képviselők. Pénteken is melegfront lesz felettünk, változó, majd ismét erősebben megnövekvő felhőzet várható. Délutántól nő a csapadék, hajlam szorványos záporok formájában. Este a Dunántúlt északnyugatira forduló széllel hideg front éri el, éjjel országszerte felhőségbolt marad jellemző. Friss hírekkel legközelebb pénteken este jelentkezünk, addig is kövessék műsorainkat, illetve keressenek minket a Facebookon. Holnaponta friss hírekkel, érdekességekkel várjuk Önöket. Ha látnak valamit, ami Önök szerint figyelemre méltó, akkor azt osszák meg velünk, hogy másoknak is megmutathassuk. Már köszönöm a figyelmüket, viszontlátásra!